Zsolti, rum van benne? Semmi jégeréze nincs, de azért jó. De, állj, nem vagy le. Csicskó. Jó reggel. Alkony és napfelkelten, nyár, ősz, tavasz, minket a stégen talál kint. Csak most marad csendben, nézd, az úszó hogy mozog. Korán reggel kopacokat szedtem, pontyot fog ma ez a kis horog. Hallgass már a csit az ég szerelmére, rég nem volt már ilyen jó kapás. Halászlé lesz, meglásd ma ebédre, vagy ha nem, hát majd valami más. Majdnem tényleg lecsúszott. A nyár, ugye Tomám, a szél a vízzel szalutál, és rég a lépkel akár a tornász, így megy a nagy horgász, bátran rikkan, koványok, megint csak Rizsa, hidratálsz? Igen, majd a kólával ezek után. Hidra? Tálsz. Hidratál. Tálsz. Ez az ékszerteknős. Csak jó megnőtt. Invazív. Tomozi Tamás, na ezt kihúzza ki helyettem. Gyere, kihúzom én neked. Lehet, hogy én fő Egy 19-es kéne ki. Miért nem nekem szól? Nem jó, dob vissza. Lehet, én fő se vagyok. Az jó, az az. Kihúztad? Kinek húztad? Köszönöm! Mi, ha ma nem fogsz halad, ezt te nem hallgassad, hogy ne Figyelj! Boszorkány! Onnan csak elbaszni lehet. Egyes Zoltán! Onnan csak elbaszni lehet. Mi marad? Én nékem túlságosan csendes a stég, szótanul telnek el az órák. Ilyenkor mit tehet egy ilyen feleség? Szórj be egy kis főtt kukoricát. Hallgass már a csit, csak most maradj csendben. Most az én úszom remeg, kifogom a Loch Nessi szörnyet. Szerintem egy méretes kezek. Tomi, hány óra van? Reggel. Nem, 12 óra 40 perc van. Most kell jönni horgászni? Szerintem még van esélyem behozni a többieket. 3 órakor vége a versenynek. És? Csontit hol van? Ez a minimál pecád? Én fölkészültem a teljes horgászfelszerelésemmel. Hajrá! Amúgy tényleg csak rendelésre ki kell fognom a fehér aranyhalat. Igen? Lehet, hogy majd csak a merítőszákkal. Jaj, de édi a sapkád. Hallgass már csit az ég szerelmére, rég nem volt már ilyen jó kapás. Rántott szörnyet sütök ma ebédre, vagy ha nem, hát majd valami más. Én innen nyerem a versenyt. A nyár, ugye Tomám, a szél a vízzel szalutál, és rég a lépkel akár a tornász, így megy a nagy horgász, bátran rikkan, koványok, megint csak Géza, melyik istálónál dolgozol? Ferrari, ecsém, Ferrari. De ez is szar. Melyik? Hát nem bírom fújni. Nem futja a Ferrarinál? Nem. Volt részünk bőven jóban halban, csak az a bánatom, hogy sokat hallgatok, sohasem beszéltem ki magam. Hallgass már csit, csak most maradj csendben, figyeld ezt az őrült rángatást. Fárasztasz a szövegeddel engem, míg elszalasztom ezt a jófogást. Nem hiszem el. Mellé dobtad? Mellé. Boldog szülinapot, boldog szülinapot, boldog szülinapot, Rizsa, boldog szülinapot. A Jägermeister bemutatja a jégbe hűtött jéget.
hideg, mint a jég, mert a jégbe hűtött Jägermeistert jégbe hűtötték, csak egy kis jégbe hűtött jéger, az élet egyből szép. Hát igyunk egy kis jégbe hűtött Jägermeistert még. Ha kiszáradt a torkod, vagy épp a hideg ráz, ha elhagyott az erőd, vagy ágynak dönt a láz, nem kell mirákulum, elixír, sem bűvös csodaszer, minden bajon segít egy kis Jägermeister. A horgászversenyeink fő támogatója a Hydra. További támogatóink az azfishing.hu, a Silver Cold Job Solution, a Kevepapír, az FCMS, a Gunaras Resort Spa Hotel és az Ignesti. A horgászaink a Glossy környezettudatos, biológiailag lebombolt csomagolási termékeit használják a horgászversenyeinken. A horgásztavakhoz a versenyzőket az Emerájzen buszai szállítja.